Sziasztok, én Ádám vagyok, és ez egy map végigjátszós videó lesz. És ezt kezdjük is el. Szia, én Hülye vagyok, és én készítettem ezt a map. Húzd meg a kart, ha kezdeni akar. Húzd meg a kart. Na, miért kezdenek ilyen lávással mindig? Hát nem mindig, de azért sokszor. És itt egy láda. Én kiásom. És itt egy láda. És itt van pont. Na. Mekkora nagy alag. És itt a másik is. És úgy látom, hogy a map készítője innen kiütött egy blokkot. Felépített. Nem mondta, hogy ott is van szó, de éjszaka van. Hú, akkor értem, hogy mire kell a kard. Új, felrobban. Hello. Au. Itt volt TNT. Akkor értem, hogy miért voltak itt creeperök. Basszus. Na sziasztok, ennyi lett volna ez a videó, ha tetszett, lájkoljatok, iratkozzatok fel. Sziasztok!